Sziasztok rákok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy az év utolsó 3 hónapjában, október, november, december, milyen energiákat várhatsz az élet bármely területén, mert megnézzük a kártyák jelentését mind a kapcsolatok, szerelem, pénz és a karrier vonatkozásában is. De mint mindig, ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk is hozzá, először is az orákulum kártyát nézzük meg, ahol neked a 42-es, a vágott fa jött ki. Tehát ez a vágott fa, arról szól, hogy próbálj beletemetkezni, vagy próbálj arra a mindennapi munkádra, a mindennapi feladatokra fókuszálni. Mert igazán azáltal, hogy ugye ezekre a napi feladatokra fókuszálsz, elveszed a figyelmedet valamitől. Mert általában ugye mindig el akarunk érni valamit, manifestálunk, próbálunk valami újat kreálni, de amikor állandóan arra fókuszálunk, akkor igazán túl sokat energiát teszünk abba, ami nincs, hogyha folyamatosan újra és újra fókuszálsz. Tehát amikor ez a kártya arra szólítva, hogy irányítsd át a fókuszodat, a figyelmedet a mindennapi cselekvésekre, igazán azáltal elveszi a figyelmedet valamiről. És amikor ugye ebben a meditatív állapotba vagy a napi feladatokba, akkor jön a megvilágosodás. Akkor jön az ötlet, akkor jön be valami, amit már nagyon szerettél volna elérni. Tehát próbálj a mindennapi feladatokra fókuszálni, és meglátjuk, hogy mi lesz a többi. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában a botok ásza áll. A botok ásza, ami valamilyen szenvedélyes új kezdetet hoz az életünkbe. Ez lehet egy szikra, ami nagy-nagy tüzet tud igazán kreálni. Lehet egy ötlet, egy szenvedélyes éjszaka, egy projekt, vagy igazán bármi, aminek van arra potenciálja, hogy nagyobb legyen belőle. Tehát itt ez ugye a szenvedély nagyon-nagyon fontos. Egyrészt abban, hogy ugye lehet, hogy egy szenvedélyes kapcsolat jön az életedbe, lehet, hogy a szenvedély, ami beindította az kapcsolatodat, az visszatér. Lehet egy valami új ötlet, új állás, vagy ugye a szenvedély, ami elindított minket a karrierünkön, az utunkon, visszajön az életünkbe. De ebben a kártyában benne van nagyon a ki a régivel, be az újjal típusú energia. Valamint a szabadság is. Az első lapja a kirakásodnak az a botok 4-es. A botok 4-es az a 11-11, az új kezdeteknek a lapja, amikor ugye különösen az ásszal együtt valami új dolog kezdődik az életünkbe. Tehát itt igazán valamilyen kapuk megnyílnak előtted, különösen ha eddig zárva voltak, lehet egy új kapcsolat, egy új állás, egy új üzlet, ami bejön. Ez egy olyan dolog, ami ugye stabilitást hoz, ez egy olyan dolog, amit nagy-nagy mérföldkő az életünkbe, és igazán megünnepeljük. A következő lapja a kirakásodnak az a botok lovagja. A botok lovagja, ez egy udvari kártya, így lehet a te energiád, egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Ez egy nagyon energetikus, szenvedélyes lovag. Tehát a szenvedély eddig egy visszatérő téma ebben a kirakásban. Ez a lovag arra fókuszál, hogy mi az új kaland, minél hamarabb végrehajtani a feladatokat, nagyon-nagyon termékeny ilyen szempontból. Ha állást keresel, vagy a saját vállalkozásod akarod elkezdeni, akkor ez a lap jelezheti azt, hogy sokkal, de sokkal sikeresebb leszel, mint azt te gondolnád. A szerelem területén pedig lehet, hogy valamilyen izgalmas kalandor jön az életedbe, mert ugye ő a kalandor lapja
a tarónak, hát, és igazán az a fontos, hogyha egy kalandorral hozott össze a sors, vagy te vagy a kalandor, igazán ne vár többet, mint az, ami. Aztán a kirakásod következő lapja az érmék királynője. Ez is egy udvari kártya, így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez a királynő, ez a pénznek a királynője. Nagyon jól tudja, hogy hogyan kell pénzt teremteni. Azt is nagyon jól tudja, hogy hogyan kell megtöbbszörözni a vagyonát. Keményen dolgozik, és igazán a hosszú távú stabilitás, a bőség, a luxus, az otthonnak a megtestesítője. Ilyen szempontból jelentheti azt, hogy néhányatok otthonról dolgozik, jelenthet egy vezetőt, egy vezető pozíciót, vagy akár egy pénzügyi tanácsadót, aki nagyon jó tanácsot adhat, és meg kell fogadni. A párkapcsolatok területén pedig egy nagyon melegszívű, gondoskodó anyafigurát jelképez, aki nagyon szép otthon teremt a családjának, megbízható, hűséges társ, jelentett egy stabil, hűséges kapcsolatot. Vagy már ebbe vagy egy ilyen jön az életedbe. Aztán a világ kártyája pedig jelzi itt azt, hogy sikerül lezárni egy szakaszát az életednek, de nem csak úgy immel-ámmal, hanem sok-sok sikerrel. Tehát amikor ez a lap kijön az életedbe, akkor valamit elértél. Tehát valamit letettél az asztalra. Visszanézel az utadra, ami hosszú volt, lehet, hogy fárasztó is, de elértél valamit. Ez az a tipikus energia, amikor befejezzük a tanulmányainkat, vagy befejezünk egy nagyon fontos projektet, és készen állunk a következő feladatra, jelentett előléptetést, kinevezést ilyen szempontból. Jelentheti azt is a kapcsolatok területén, attól függ, hogy eddig ugye mi volt az állapota a kapcsolatodnak. Ha eddig egyedül voltál, akkor jelentheti azt, hogy ugye lezárod ezt a szakaszt. Sok mindent megtanultál, és egy új kapcsolat jön az életedbe. Lehet egy meglévő kapcsolatban, hogy a kapcsolat fejlődik, eljegyzés, házasság, mert ugye ez egy tipikusan a Botok 4-es egy házasságot jelentő kártya. Tehát ugye lehet házasság, hogyha a válláson mentél keresztül, akkor végre aláírtad az utolsó dokumentumokat is, és szabadnak érzed magad. De ami fontos ugye, hogy a világnál eléred mindazt a célokat, amit kitűztél magadnak. Aztán, ha megnézzük itt a kombinációt a botok lovagjával, néhányatok lehet, hogy ebben az időszakban egy izgalmas, egzotikus útra mentek el, vakációra. A kelyhek apródja pedig jelentett egy fiatalabb szemét, vagy egy gyereket, hogyha van gyereked, de ez az álmainkat megtestesítő apród, aki álmodozó, romantikus, jelentett valamilyen hírt, szívből jövő üzeneteket, ajánlatokat, például SMS, vagy bármilyen üzenet, emoji, vagy akár szerelmes levél, vagy szerelmes, nem tudom, hogy valaki ír még levelet a manapság. Tehát igazán valamilyen romantikus üzenetet is hozhat. De akár valamilyen meglepetést, mert ugye ez a hal egy meglepetés szimbolizál. Tehát itt lehet egy meglepetésszerűen bejövő kapcsolat, egy meglepetésszerűen bejövő ajánlat, vagy egy meglepő ötlet is. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele. De először ne felejts el lájkolni, feliratkozni, vagy kommentelni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, különösen
Különösen, hogy azért, hogy eljusson az üzenet azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze, mint mondtam, ne feledkezz el a kommentekről, írd be, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint pozitív megerősítések mindig segítenek nekünk, különösen, ha leírjuk őket. Itt például beírtad azt, hogy sikeresen elérem bármilyen célomat, bőséget, gazdagságot vonzok az életembe, valamint kinyílnak a kapuk előttem. A következő lapja a kirakásodnak az érmék 8-as, ami azt jelzi, hogy valamin keményen dolgozol, 7 nappal látéve sok energiát fektetsz bele, és igazán a kemény munkád meghozza a gyümölcsét. Néhányatoknál ez lehet álláskeresés, vagy társkeresés, lehet egy projekten dolgozol, vagy egyszerűen csak nagyon sokat dolgozol, saját vállalkozásodon, bármin. Jelzi ez a lap igazán, hogy odafigyelsz a részletekre, nagyon jó szakember vagy, és igazán, tehát mestere vagy annak azt, amit csinálsz a munkát területén. Aztán itt jelezhet ismétlődő ciklusokat is, amiken itt túlmentél. És igazán a világ kártyája jelzi azt, hogy ez sikeresen lezárul, mert megtanultad azt, amit kellett. A következő lapja a kirakásodnak az a hold. A hold az mindig arról szól, hogy itt van valami bizonytalanság az életünkben. Jelzi a bizonytalansággal jövő félelmeket, és jelzi azt, hogy oda kell figyelned a megérzéseidre, a belső hangodra, és az el fog téged vezetni nagyon csodálatos dologhoz, mint ahogy az aranyszarvas is elvezette Hunort és Magort az új hazába. Ez a kártya kettősséget is jelent, tehát a vad és a szelíd énünket. Tehát néhányatoknál oda kell erre figyelni, hogy mikor vagy vadabb, szenvedélyesebb, és mikor vagy háziasabb, vagy szelídebb. Aztán a torony is megjelenik a kirakásodban, ami itt jelzi azt, hogy valami hirtelen fog bekövetkezni. Egy meglepetésszerű, nagy-nagy változás, amire nem számítasz, és teljesen felfordítja az életedet. Hát ez minden sokféleképpen megjelenhet, és erre húztam is egy lapot, mert igazán a lapjaid azok pozitívak, a körülötte lévő energiák. Tehát itt jelezhet egy hirtelen bekövetkezendő változást, ami bizonytalanságot fog hozni. Jelezhet egy hirtelen bekövetkező ötletet, tehát az euréka momentum, amikor valamire rájövünk, a felismerés. Általában ugye a torony az jelzi azt, hogy valami összeomlik, amit stabilnak hittünk, és újra fel kell építeni valamit. Tehát ilyen szempontból jelentett egy kapcsolat vége, egy állás vége, üzlet vége, vagy egy átalakulás. Az a gondolataid átalakulása, átszervezés egy cégen belül, vagy egy kapcsolat teljes átalakulása. Aztán ugye a kártya, amit kihúztam rá, mert ugye itt a lapok pozitívak, egy pozitív lap jött ki, az érmék lovagja, ami hozhat valamilyen meglepetésszerű ajánlatot. Lehet házassági ajánlat, lehet üzleti ajánlat, állásajánlat, de egy nagyon megbízható ajánlatról van szó, amit meg kell fontolni. Aztán a pakli alján pedig az érmék 10-es van, mint minden 10-es, ez is valamilyen szakasz lezárultát jelzi, tehát az itt egy nagyon fontos üzenet. De ez egy pozitív lezárása a szakaszoknak, amikor ugye megkapsz mindent, amit akartál, vagy még annál sokkal több, de sokkal többet. Nagyon pozitív lap a pénzügyek területén, jelzi a pénzügyi helyzetünk növekedését, stabilizálását, hosszú távú bőséget, különösen az érmék királynőjével együtt. Aztán ez a lovag is hosszú távú bőséget hoz. Aztán az érmék 10-es jelezhet ugye nyereményt, vagy
fizetésemelést, jutalmat, vagy akár örökséget is. Jelezheti azt is, hogy igazán egy családi vállalkozás van szóba, ami több generáción biztosítja a családnak a jövedelmet. Jelzi azt is, hogy ugye a családalapítást, a stabil kapcsolatokat ilyen szempontból. Tehát alapvetően véve, bármi is ez a torony, szerintem jól fogsz kikerülni belőle. Aztán ebből a pakliból pedig a bőség jött ki, a gazdagság, ami jelzi itt az, hogy a bőség úgymond beárad az életedbe, gyors pénz, mély zsebek, tehát amikor ugye sok pénz van a zsebünkbe, jelezhet ugye a támogatót, valamint a pénzügyeknek a megfelelő lefolyását. Tehát pénzügyekben szerintem mindenképpen jó időszaknak nézel elébe. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.